A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Fehér autók lesznek a mai adásban. Egy MX-5 100 éves évforduló, majd János elmondja, viszont lesz egy nagyon menő kis Subarunk, az ország leggyorsabb DJ-től loptuk el Nigel Stately-től, aki itt van és most is minket forgat. Az ő autója, amelyben egyébként szekvenciális váltóval, meg egy picivel több lóerő, mint szériában kellene, mindez slicken, úgyhogy azt gondolom, hogy a műsor második fele nagyon érdekes lesz. De az MX-5 mindig is szerettétek. Jó, hogy nem azt mondod, hogy aki esetleg egy érdekes autót akarna látni, egy negyed órát tekerjen. Azt tekerjen bele, a piros gombot kell, vagy gombot, azt a kis piros karikát kell megfogni és arrébb húzni. Igen. János, mit kell tudni a 100 éves évfordulóról? Hát, hogy a Mazdának van 100 éves évfordulója, és rengeteg, egyébként mind fehér, ilyen jubileumi példány jött ki. Ebből ugye számunkra leginkább releváns az egy MX-5, de nem árulok el nagy titkot, ha lesz még itt más 100 éves Mazda is ugye a adásba. Az más miatt jön majd. És ez pedig ugye az benne a furcsaság, hogy emlékeim szerint 1.5-össel még nem mentünk. De. Mentünk? De még 100 évesen nem. Még 100 évesen nem. Vagy úgy, hogy fehér 100 éves 1.5-össel még nem lehet, hogy ez a variáció. Akkor jó, akkor mentünk. De egyébként szerintem amúgy is. De akkor is tetszett, ne izgulj. Igen. Persze. Ha MX-5-ös van, az mindig baj, öröm. és ugye ez pont a legfrissebb, mert ugye minden évben kijön belőle valami kis, most ebből pont a 100 éves a variált. Az a furcsa, hogy nem a 2 literes, hanem ez az 1.5-ös. Cserébe ugye nincs benne sper, kicsit billegősebb, kisebb a kerék, de összességében mégis nagy élmény. Ugye 1.5 132 lóerő, most azt láttam, eddig 131-nek volt kommunikálva, most egy Mazdás papírban 132-t láttam, tehát lehet ez a fejlesztés. Erősítettek rajta. Igen. Szegény Csabit nem is szivatom, nem kérdezem meg, mi a véleménye is, hogy miről legyen szó. Játszátok is le. Kiváló MX-5-ösünk van, mi szeretjük az MX-5-öst. Én tisztában vagyok vele, csak szegény szerencsétlen az 1.5-ösről. Cabrióval nyitva. Nem? Jó. Ne, menjetek le az Mehetsz. eredményre. Játszátok le, hogy kimelegíti meg egy körben és így kezd. Jó. Szerinted ki ment többet MX-5-tel? Én. Azt nem tudjuk, de ki kezd? Én. Menjél. Te? Persze, neked még csúszkáljon hidegen. Figyelj, összeszámolom, hogy hány MX-5 volt, jó? Na, mikor ez a izé, hogy már ő akar csúszkálni. Én megyek egy komoly kört. Sok. Ez a 10. MX-5 az. Jubileumi. Na, látod? 100 éves évfordulóra? És 1.5-ösből Volt ilyen ND. ND Takumi, szerintem az volt talán. Meg 1.5 vizes pályán volt. Ja, hát akkor az más. Az más. Anniversary is volt. Ha a 100 éves nem az anniversary, akkor ez egy ilyen paradoxony. Úgy mondanám. Egyébként nagyon szép. Persze. Meg továbbra is árértékarányban az egyik legviccesebb autó. Hát konkrétan alig van konkurenciája, mert micsoda. Hát nem nagyon, igen. Még régen a jó Opel Speedster volt, meg ilyen Elise, meg ilyenek voltak talán ellenfelei, Igen, de már nincsen. ezek elmúltak. A Mazda megtartja. Mini Cabrio van, ami Igen. Ott 1.5 turbo az alap, ugye? igen. Most. Igen. Igen, de hogy ilyen kisméretű, nyitható tetejű autó nem nagyon van. Nézel egy hőmérsékletet, amíg forog a kamera, hogy megmondjuk, hogy állunk éppen? – 36 fok. Az már kezd optimális lenni. Igen, alakulunk. Árnyékba várjál. Az ebből látszik mekkora a különbség, mert árnyékban 20 fok. Mondjuk szerencsé, hogy a pályán nincs árnyékot, ott sehol. Ugye? Az a Kérem 36 az már szépen, jó. 15-16 fokos különbség van árnyék és napsütötte felület között, de igen, szerencsére a pályán nincs árnyék. Hát nézzük, mit tud ez a kis szívó. Azért rakhatnának valami kis turbomotort ebbe, vagy kompresszorost, ahogy ti is. Ja, majd verzióban. egyszer az is jön, amikor már működik rendesen. De úgy? Igen. Ugye hát szerintem ez a legnagyobb gyengesége, hogy tök jó motor, tök jó futómű, tök jó váltó, súlyelosztás, autó, minden, kicsit gyenge a motor. Picit több teljesítmény meg elférne.
Persze az magával hoz mindent, tehát nagyobb váltó, diffi, hajtás, Nem tudnák az árat tartani, igen, persze. tehát hogy... Tudom, de... Egyébként ugyanaz a baj, mint a élményautónak GT86-tal. jó így is, csak nem száguldozni. Csak az amivel élmény még kisebb. Nincs feltétlen, hát kisebb, kicsi pénz, kicsi élmény. Figyelj, nem volt rossz a tempó, és a sikánon is szépen áteresztette. Én azt gondolom, hogy ez pont az a kocsi, amivel nem igazán tudsz magadnak nagyon túl sok problémát okozni. Tehát ez olyan, végig fogja csinálni a feladatát, halál pontosan oda tudod ereszteni, ahol kell. Elég billegősnek Elég látszik. billegősnek látom én is. Igen. Hát 100 év azért az hosszú idő. Hogy most arra így kibillegősödött? Most azért kezdett már billegni. Ja, lehet. Ez eddig nem jutott eszembe. De Ugye? Ugye? Most már így nézek. Mert amíg még csak anniversary volt, addig még jobb, de már Addig 100 még év jobb az volt. már azért. Tök jó jön az egyenesben. Ja, János behajligálja a kanyarokba, most már nem kis pályázik. Muszáj. Még meg is fékeznéd, soha nem érsz oda sem. Mondjuk az biztos, igen. Na halljuk. Hol vagyunk referenciában? Hát figyelj, annyi van, hogy nem tudom megmondani. Először 52,001, összidő 1 perc 38,040. Kérlek szépen, a Takumin verziónál 1-jel, meg a 2 literesnél, ami gondolom 1 évvel korábbi, annál 900-zal, És a vizes de a vizes pályánál meg hát azt nem lehet összemérni, annál Ó, 5 az másodperc. sokkal. Igen. Figyelj, ilyen 3-asok, meg 6-osok között, meg 3 Skyactiv 150 ló. Alapvetően jó. Alapvetően teljesen jó. Most kezd el melegedni. Igen. A jó Yokohama ad van? Az nem egy olyan rossz Nem, gumi. bizony. 15-ös, 16-os. Na, 52001, ami azt jelenti, hogy a 2 literes verzióknál ilyen 1 másodperccel, meg 900-zal lassabb, ilyen Takumiknál, meg ilyeneknél, de 2019-es Mazda 3, meg Mazda 6, meg Skyactiv 150 lóerő ezeknek a környékére, illetve ezek elé. De azt mondtad, mentünk Tudod. 1.5-össel is. Igen, de az vizen, annál 5 Ja. másodperccel gyorsabb. Ja, értem. Úgyhogy jónak tűnik. Ugye? Mondtam, Olyan becsületesen. feladatmentesen végigcsinálja. Hát ez egy kicsit egyensúlyoz neki, hogy ne csúszkáld el, de Mert becsületesen. Aha, simán. És tudom is, hogy ki fogja csinálni. Csak rád néztem, jó? Jó, nincs benne sper, tehát nem olyan vele csúszkálni, mint egy rendes peressel. visszaállsz a gázba, Viszont és a kanyarba bejáratokon mindig el akar menni, tehát mindig egy kicsi ellenkor. Azt láttuk, hogy a sikán után oda viszonylag bátran ereszkedsz be. Mindenhova be lehet, és akkor csak kicsi korrigálni kell, akkor utána betapad, és akkor már lehet menni tovább. Csak Ugye állítólag betapad. Jó. nem fogja úgyse, szerintem, ahogy ismerem. Rendesen csinálja. csak megtapad. Előbb-utóbb. Úgyhogy azt kell mondanom, hogy Mazdák közül a 13. idő, megnézem, hogy ez mit jelent abszolútban. Kérlek szépen, ki a Stinger GT? Mondjuk az Arona 1.0 TSI van előtte, Diesel Octavia RS-TDI mögötte, IS2 50 mögötte, Mazda 3, 1.4 turbós Toledo, Tamaha, ugye ez- kéttizeddel. Ez egy lágy, meg gyenge autó. Igen. Cserébe viszont nagyon jó lendülettel végig tudsz menni mindenen, mert ugye amúgy meg nagyon alacsony a súlypontja, Igen. meg könnyű. Ugye ez ugye Meg 1000 hát azért kiló alatt van. meg azért 1 másodperccel gyorsabb, mint a piros autó, tehát azért vannak itt jó eredmény, tehát ez nem egy rossz eredmény, Nem. sőt, tehát egy 1.5-ös szívó Az a valami. furcsaság, hogy mikor voltam annó a bemutatóján, akkor azt hiszem ott volt egy Yamamoto-san, aki ennek az egésznek a kitalálója, ugye elrángatták Japánból, és akkor mondja meg a tutit, meg hogy néz ki. És azt mondta, hogy ő 1.5-ös szeretne, meg neki az is lesz, csak Japánban ezt lehet sperrel. Tehát ott van az extra listán, hogy lehet bele. Mert ugye 1.5-össel könnyebb. És ő azt mondta, hogy neki nem hiányzik, hogy most még jobban menjen egyenesbe. Viszont, hogy maradjon ilyen játékos. A magyar utakra egyébként ott sok illető hallottam, hogy ez jobb, mert rossz minőségű, és azzal, hogy lágyan, több Kultúráltabban lehet közlekedni. Aha. Ugye nem ilyen őrült, nagy felni van rajta, tehát minden egy kicsit kultúráltabb. Miközben a roszteres vagy kabriós életérzést meg visszaadja ez is. Hát hogy 6-4-es átlagfogyasztás, ugye most én jöttem ki vele.
Az igaz sztori, hogy a gyárban a alkalmazottak versenyeznek, hogy ki a leggyorsabb a világon a lenyitásban, a tetőlenyitásban? Mert hallottam Ezt egyszer egy igen. ilyenről, hogy Ez valami eszeveszett számot mondtak. Urban Legend. Urban Legend? Nagyon szépen úgy helyezi, ahol. Egy kis 1.5-ös motorszívó motor, hogy megy? Egyébként azért nyilván nem ezt fogja valaki arra venni, hogy játszon, de egyébként meg ebből is látszik, hogy mentek vele, meg élvezettel beszéltek róla, hogy ezeken lehet jól megtanulni vezetni, nem? Igen. Hát ha valaki őrült, ezzel is lehet keresztbe hosszával. Ajjaj. Ezt viszonylag kis költségvetésből, mert ezen a fék se úgy kopik, ugye milyen könnyű. Meg azért ennek a formája még mindig nagyon menő. Nekem volt egyébként a pár évvel ezelőtt, hát szigorúan vett belvárosba egy olyan, hát majdnem karambolom, amikor egy piros lámpán valaki átjött és keresztbe elém úgy befordult, és akkor így mondtam is utólag embereknek, ha nem emlékszedbe ülök, akkor így pont totál belemegyek. 8 tizedet rád vert. 51-2, ami igazándiból ugye annyira megközelítette a 2 litereseket, hogy 1 meg 2 tizedre van a 2 literestől. Úgyhogy az nem szar. Nagyon menő. 8 tizeddel tudtál még jobbat menni, Na. ami azt jelenti, hogy 51-2-63, és így 1 meg 2 tizedre van a 2 literes ND verziótól. Ami azért az elég jó. az elég jó, igen. Itt most akkor nem szíthatjátok a pályát. De Nem. szíthatjátok, csak nincs értelme. Nem. Megmondom őszintén, úgy indultam neki, hogy ha úgy adódik, majd csúszkálunk vele, de annyira jó a balansza, meg minden, hogy akkor nem inkább akkor odafigyelünk rendesen. És tényleg tök jó be lehet vinni a lendületet, gyönyörűen lehet játszani az egyensúlyával, és finoman adagolható a gáz, amit mondjuk azért nagyon nem kell adagolni, de tök jó élmény azért menni vele, úgyhogy nagyon-nagyon kellemes volt. Ez egy nagyon meglepően jó idő nekem, de hát most jön az igazi csoda, mert mindjárt beindítjuk a Subarut mellettünk, csak előtte egy kis reklám. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na hát, ahogy a műsor elején már vicceskedtem vele, ugye láthattátok, aki nézi a csatornát, már a 89 lóerős kis VIP ladánkat vezette, Magyarország egyik legmenőbb DJ-je Nigel Stately, aki most ideadta azt az utcai Subaruját is, amivel egyébként járkál, meg FRT-zik, meg mindent csinál. 2008 óta ülök ebbe az autóban, még Vajna Zoltán hozta be az országba, Japánból jött az autó Angliából jött Magyarországra, ezt Feri barátom megvette 2008-ban, már akkor ültem ebben a kocsiban, és már akkor mondtam, tudod, ez a szerelem első látásra. Úgyhogy én már akkor tudtam, hogy szeretném ezt az autót magamévá tenni, ez sikerült is egy pár évvel ezelőtt, és tulajdonképpen amit én fejlesztettem az autón, az a váltó volt. Nekem ez egy óriási álmom volt, hogy legyen egyszer egy szekiváltós, húzogatós autóm. Úgyhogy tulajdonképpen ezt fejlesztettem bele, ehhez vásároltam még egy Motec komputert, és akkor tulajdonképpen a váltó és a komputer összehangolásáról tulajdonképpen a Vajna Zoli meg a Mátrai Gábor, ők voltak ketten azok, akik összefésülték az autót, és most vagyok itt kint vele először. Ha be fogok jönni ilyen 47 fél, annak már tudnék örülni, most az első körről beszélek. Úgyhogy nagyjából oda várom, kicsit izgulok. Hát nem feltétlenül széria, de az ebédnél ti hallottatok pár infót már róla, hogy mire készüljünk. Gyenge, visszafogott. Nincs benne szekiváltó, Ja, aha. nincs Motec, semmi sincs. Hát igazából ugye 350 ló, de kétfajta program van. 60? 50, ugye? 350 az alapprogram. Motorszéria. Igen, Ja, motorszéria. És kétfajta program van hozzá, van a nagyon kajak, meg a még kajakabb. Tehát hogy igazából ugye szerintem a nyomatékban van a különbség, meg az, hogy ez szekiváltós, de itt is ugye 1-ből 2-be kell kuplungolni, utána már nem kell, de visszafele megint kell, úgyhogy sok mindenre oda kell figyelni, hogy gyorsan tudjunk vele menni. Szerintem a nagyobb szenzáció az az, hogy
4 slick van rajta, ráadásul asitól, és az asi jött neki segíteni, beállítani a keréknyomást. Nekem ez már egy ilyen... Sőt, a beállítások csak hogy tudjátok, kicsit a HPU 666 forgalmi rendszámú Mitsubishi jár itt a levegőben éjszakon, mert elől Michelin van rajta, hátul pedig Yokohama, ahogy Asi régen is versenyzett. Igen. Csabi, te mit vársz a Subaru-tól? Nagyon komolyan van véve a dolog, és ez tetszik egyébként. Ez, ahogy így az ebédnél hallottam, ez egy igazi szerelemautó, úgyhogy persze igyekszünk jól menni vele, és biztos nagyon jó lesz, mert jó alkotóelemekből van. Reméljük az eredmény is jó lesz majd. Játszátok le, és akkor az első pilótával megy a második is, és akkor Nigel megmutogatja, hogy mit meg hogy ki fog kezdeni. Menjen, Csabi. Halljuk, viszont akkor te majd állítsák a nyomást meg mindent. 46,593. Az már a legerősebb Subaru. Az az eddigi legjobb Subaru idő. Nem rossz az, hogy... Ez nem annyira. R2-es 208-as Peugeot. Jó. Csak az 1-ből 2-be kuplunk oldal. Kemény gumival szerintem 1 másodpercet nagyobb. R8 VT Spider és 208 R2. Meg a kombi Seat Leon, tudod, amire oda voltunk, a 350 lovas. Golf R, R7 tuning. Na, kilóg az Azt kell mondanom, hogy elég jól sikerült. 46,593, ami a legjobb utcai Subaru, még akkor is, hogyha tuning, ugye csak a 2 VRC van Subaruból előtte. Utcai autóból meg ami Seat Leon kombit imádtunk, az a nagyon tuning változat, ami meglepő volt, az előtt van. Meg ilyen S63, RS5, Giulia QV, Cayman GT4 és R8 VT Spider, meg 208 R2, amivel átmegy. Hát igen, de hogy ez inkább versenyautó, mint utcai. Nagyon nyers. Szerintem még az állításokat nézzük meg, és Jani próbáljon más, mert nem volt rossz, de lehetne szerintem még egy picit jobb, hogyha viselkedésileg picit máshogy hajtana. Egyébként nagyon komoly a technika, elképesztő, és ugye minden hangot hallasz, ahogy... Ott már lángcsóva is volt második körben. Már volt lángcsóva is, és az meg lesz. Igen? Az jó lehet. Azt nem láttam, nem is hallottam. De jó, nagyon jó feeling. Nagyon jó feeling, a tapadás is elég jó volt. Nekem nem mozgott a hátulja, ahogy kellene. Lehet, hogy durvábban kell vele menni, vagy majd a hajtáson kell, hogy hátul kicsit többet. De nekem egyelőre az eleje volt egy picit szűk keresztmetszet, hogy azzal hova tudok elfordulni. Meg azért egy picit magázós volt, az be kell, hogy valljam, mert mondta Nigel, hogy azért ez olyan, mintha a kedvesét adnák kölcsön, és nem kívántam visszaélni a helyzettel, úgyhogy, de jó volt nagyon. János, melegítse egyet, és akkor utána állítsunk guminyomást, meg hogyha akartok programot változtatni, vagy hajtásprogramot, akkor azt most tegyétek meg. Én kuplungoltam mindenhova.
Nem? Ez olyan, amikor kölcsönadod az asszony, de mégiscsak kotonba. Csak egyből kettőbe kuplungoljanak, jó? Jó. Klungoltál. Figyelj, akkor felrakom Simán a hajtást most inkább ide, jó? Jó. Ez egy picivel jobban összezárja ez most. Hogy? Aha, jó. Nem sokkal. Meg figyelj, visszavetted a programot? Visszakapcsoltad? Nem, így mentem. Kis be. programon Kis mentél? programmal mentem. Te. Igen. Ne bassz! Tényleg. De miért? Hát abban maradtunk, hogy jó ez így. Asi melegít egyet, és De utána menjünk. még Hallod, egyet Bézé? nyomják. Kis programmal ment! Ez kis program volt. Hát akkor most mehet a Jó, nagy. én felraktam neked a nagy programot, jó? Nem már, hogy ilyen csirkéskedő. Kis programmal ment. Jó, most akkor jön még 150 Nm. Jó. Hát, ha úgy Mert az aztán, hátulja. az, De mi el van melegedve? Figyelj, nem melegítsél sokat, jó? Szerintem egy kört menjél. Jó. És ne az elejét melegítsd, inkább csak érezd meg, hogy fordul, azt jó van. Jó. Én mindenhol kuplungoltam. Tűz forró a gumi. Föl le, mindenhova. Jó. De elvileg csak egyből kettőbe kell. Igen. Simán elindul egyébként. semmi extra. Jó. azért az jó eredménye van 46 fél. Nem raktam rá nagy programot, csak a kicsit. És elvileg mennyi? 150 Newton van a 150 kettő Newton között? pluszba. Nem, mert hogy így is arról volt szó, hogy lehet, hogy melegíti már így is a gumit, meg minden. Meg ugye a hajtás még mennyire meleg, mennyire nem meleg. Az elején nem mentem több melegítőt, hogy Igen. ne a gumi melegedjen el, és akkor mondom, jó, akkor most a kisebb nyomatékkal is csak arrébb áll. Kigyorsítás. Bele, hogy ne legyen Igen. ne mozduljon meg. Na halljuk. Első kör 46,864. 3 tizeddel lassabb. 46-8. Az a rajtban már bennem Az a raj, de hát ott meg nem tudsz mit csinálni, Nem. mert annyira meleg volt már, hogy meg se forgatta maga alatt. Mondjuk azért az így nem rossz, tehát nem kell könnyezni a 46 féltől. Abszolút nem. Hát gondold el, hogy a legjobb utcai Subaru-nál 7 tizeddel jobb. És az is egy tuningolt. Persze. Az Igen. erősebb volt. És az egy erősebb volt, az egy 400 lovas volt. Az egyenesben Szörnyeteg. betegebb ment. Igen. Ez is, mert az volt a szűk keresztmetszet. Három tizedet kaptál, amit azt gondolunk, hogy főleg a rajtba, ugye, hogy annyira meleg volt már gumi, nem tudta maga alatt megforgatni, és bele is torpant. Igen, vele torpant. Viszont utána szép volt mindkét kör. Kicsit az elején még küzdöttem vele, hogy valószínűleg ez a nagyobb program, ez egy ilyen élesebb, ugye a határ. Láttam az első kanyarban, hogy ahogy hozzáérsz, ilyen darabossá ilyen vált. darabossá vált, és akkor ugye igazából a második körbe éreztem rá, hogy kéne akkor adagolni a gáz. De amúgy meg tényleg egy versenyautó, gyakorlatilag van rajta egy rendszám, de Igen. ez egy Nincs versenyautó. benne cső, van rajta Igen, rendszám. meg tényleg már az első körben éreztem, hogy tologatja az órát egy picit, de arra próbáltam figyelni, más éveket választani, meg később adni nagy gázt, és akkor úgy azért jó volt. Durva, nagyon durva. Ugye azt ne felejtsük el, hogy a te időd is 46-tal kezdődik, mert 46-800, tehát még az is bőven a legjobb Subaru lenne a utcaiból.
de ugye akkor maradt a Csabi 46 fele, ami még összességében is egy elképesztően jó idő. Igen. Akkor azért nagyon boldogok vagyunk, meg Nigel is boldog lehet. Reméljük, hogy az. Én mondtam, ez egy olyan klasszik fiús autó, tehát Igen. olyan Ezt még vezetni kell, igen. Igen, de egyre kevesebb az ilyen, az az igazság. Ez a konklúzió. Ha vezetni akartok, vegyétek meg Nigel autóját, úgyse adja el. Nem adja el. Nem adja el, látszik a fején. Jövő héten találkozunk, addig Facebook, Insta, YouTube. Sziasztok! Nigel Subarujából remek értékeink vannak, hiszen Csabi egészen pontosan 3,183 ezred alatt már el is éri a 60-at, és a maximális sebessége 121,95 km/h, ami ahhoz képest nem tűnik magas eredménynek, hogy a kocsi mégis milyen jól teljesített. A maximális gyorsulási érték 0,53 G, míg a lassulás 1,04 G. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.